Hello, hello, sziasztok, ez itt Kerberus. League of Villains esemény megérkezett, a gonosztevők ligája, és hogy ne kelljen sűrűn keresgetni, tekergélni, ezért rögtön én meg is osztok veletek kettő darab táblázatot, egyet az Epic szintről, egyet pedig a Rare szintről, akit komolyabban érdekel a dolog. Ez az Epic táblázat, ez George Oak lántársamtól származik, ő ráhajtott az Epicre. Láthatjátok, hogy mint régen, ugye 10 pálya található a 15 helyett, és a következő eredményekkel ért el 692 ezer pontot. Egyes pályákon itt az egyes, az pont nem látszik, de hát az mindenki fantáziájára van bízva. Így rögtön az esemény legelejéről beszélünk, úgyhogy nyilvánvaló, ezek a számok szépen fel fognak csúszni, de egy egész jó viszonyítási alapot tud nektek adni. Ez pedig a Rare szintről készült, ezen táblázat pedig Zotya barátomtól és klántársamtól való. Itt látjátok 1-től 10-es pályáig, hogy nagyjából mennyi az annyi, és 580 ezer körüli pontszámot lehet elérni ezekkel a pontokkal. Úgyhogy még egyszer Epic szint és Rare szint, akit ez érdekelne, és ez mindig érdekli az embereket, úgyhogy rögtön a videó elején megtaláljátok. Itt pedig egy táblázat, ez már jóval az event esemény létrejötte előtt megvolt, ugyanis fel lehetett valamilyen oknál fogva rakni videókat, képeket, mindent így a bétából, ezért el is készítette a drága kollégina, ha minden igaz, ezt az útmutatót, hogy melyik pályákon milyen hősök, milyen színű mobok, illetve bosszok találhatók, úgyhogy ebből ki tudtok indulni. És én rögvest át is lépnék, ugornék, szóval bele a játékba. Ugye alapvetően hősöket fogunk elemezgetni, ez pedig az én pontszámom jelen esetben, ez is szolgálhat viszonyításkép. Igaz, hogy még nagyon az esemény elején járunk, ugyanakkor az úgy nagyjából elmondható, hogy egy pár óra elteltével már megsatszolhatóak, hogy körülbelül mi az a pontszám, amivel lehet számolni, és hogyha fórumra felmentek, ott már egy picikét így találgattunk is, és hát én azt gondolom, illetve Play for Fun kollega, hogyha már többeket említek a videóban, akkor ez előzőleg megtippelte az eredményeket, elejével talán egy picikét túlkapás volt, ez a 700 ezer, az én is azt gondolom, hogy nem lesz meg, de ugye 640-650 körüli pontszám, talán, ugye hát nem tudhatom, hogy éppen az első játékosok milyen pontokkal rendelkeznek, de tudnak meglepetést okozni, hogyha bejönnek a tökéletes táblák, és még egy-egy chest is társul hozzá, akkor bizony még jócskán meg lehet növelni az egyes pályák pontszámát. Úgyhogy én is azt gondolom, hogy olyan 650 körül lesz maximum, de annál több nem nagyon. És a top 100 Rare esetében top 1000, aztán pedig már jelentősen nyilván ott csökkennek a számok, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a top 1000-hez elég is lesz, ez az 564 ezer pontom, amivel jelenleg rendelkezek, de még tudnék egy-két pályát javítani, hogyha nagyon muszáj. Az Epic és a Legendary részeket még nem is kezdtem el, jelen pillanatban legfontosabb az a Rare, ugyanis ugye, ha megnézitek, akkor itt dartsot lehet kapni, és ma pörgettem 2x 10-est, és a második 10-esnél bedobta Ureuszt, akinek nagyon-nagyon örülök, és valószínűleg most meg is álltam, és ő hozzá még pont kell egy darab darts, úgyhogy mindenképpen a Rare szintre mentem rá. Ezen kívül láthatjátok, hogy 25 barbár és 25 druid emblémát ad a Rare szint elvégzésével. Itt, ha top 500-ra hajtotok, akkor tonikkal gazdagodhattok, és 50 wizard, 50 rugó, hát ez nagyon-nagyon jó emblémát tudtok kapni, és a legendarin pedig 150 paladint és 150 monkot. Paladinnak is nagyon fog örülni, hiszen akkor már
Clarissa is meg fogja közelíteni a level 18-at harmadik paladinomként. No. Nézzük azt a bizonyos megbotránkoztató történetet a gonosztevők ligája kapcsán. Ugye bedobták ezt az teljesen elvetemült ötletet a fejlesztők, hogy a mostani esemény hőseivel lehessen több pontot elérni az események, ezen az eseményen. Nagyon sok pletyka száll szerte széjjel ezzel kapcsolatban, hogy csak ezen az eseményen tudjuk megnevelni az esemény pontokat, az event pontokat. Úgy tűnik, hogy igen, csak ezen az eseményen. Ugyanakkor ez is rettentő. Hát én már azt mondanám, hogy etikátlanság. Itt a legalját fogjuk nézni ennek a történetnek, ezt az Event Hero bónuszt, hiszen a többi felette az megegyezik az összes többi challenge eventtel. Azt mondja, by using the heroes of this challenge event you gain additional perks both in the battles and in scoring, hogy mindkettő részén, mind a csaták, mind pedig a pontozás részén, ha ezen esemény hőseit használod, akkor valamiféle bónusszal számolhatsz. A gonosztevő hősök, és illetve azoknak a családja például át tud csapni az Elemental Barrieren, ugye mindegyik másik eseményen, hát ügyelni kell rá, vagy legalábbis ildomos nem vinni azt az adott szint, amilyen színű az Elemental Barrier, az a három pici pajzs az egyes hősöken, ugyanis azon adott színnel visszaüt. Na most, hogyha ezen hősöket használod, akkor ez át fog hatolni az Elemental Barrieren, ezen a pajzson. Ezen kívül megnövekedett támadása van ezeknek a hősöknek, megnövekedett defense és megnövekedett életereje. Ugye, hogy ezt hogyan kell elképzelni, például... A patkán sikerült kihúzni. Itt látjátok is fent, ugye a bal felső sorokban a családi bónusznak ezt a kis szarvasembert, és ott van egy plusz 20%. Szóval, hogyha skrekokkal mentek be erre az adott pályára, vagy hát ezen challenge event pályáira, akkor ő plusz 20% sebzéssel fog rendelkezni. Hát ami azért durva. Úgyhogy ez rettentő gusztustalan dolog, és én nagyon etikátlannak is tartom, de legalább annyi szolgáljon némi vigaszul, hogy én ezt nem tudom, ez néha annyira felhangosodik, de azért valami háttér dallam legyen a videók alatt. Szóval legalább annyi észbe kell tartani, hogy ha nagyon őszinték akarunk lenni magunkkal, akkor alapvetően ez nem fogja befolyásolni a végeredményét a te esemény pontszámaidnak, hogy úgy mondjam, csak abban az esetben, hogyha a top 10-re hajtasz. Ugye tudjuk nagyon jól, hogy mi kell az eseményekhez, most már több mint 3 éve, hogy történnek ezek a dolgok, hogy nagyon jó tábla kell, ami alatt azt értjük, hogy gyakorlatilag a top 10-hez tökéletes tábla kell, hogy egy húzással többszörös kombó, lehetőleg a hősöid is töltődjenek, rengeteg battle item kell, ugye a legutóbbi változtatás óta az sem árt, hogyha van egy chest a pályán, szóval már annyi random faktor, hogy már igazán az embernek az ágyékára mennek ezek a dolgok, és ezek nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritkák. Alapvetően, ha a top 10-ba valaki beszeretne kerülni, és ott szeretne maradni, akkor minden egyes feltételnek teljesülnie kell, és ezt azért nagyon-nagyon kevesen hajlandó kifarmolni, mert hogy itt nincs másról szó, mint hogy állandóan, amin nem jó pályára újrakezdeni, ugye rengeteg ablakon kidobott pénz gyakorlatilag. De azért nyilván van 10 ilyen ember, vagy hát egy pár tucat, és ezeknek tulajdonképpen nem lesz mindegy, hogy erősebb a hős, és majd ők kimatekozzák, hogy ha egy olyan, hogy adott esetben például érdemleges lehet-e, ugye, mondjuk bemenni 3 skrekokkal, de mondjuk az az igazság, hogy a Hawkmoon, ez a Berserk képesség,
ami van Skrekoknak, ez felülíródik Hawkmoon bónusz sebzésével. Úgyhogy na, még az is lehet a lényeg, hogy alapvetően ez nem sűrűn, szóval hogy alapvetően semmit nem fog befolyásolni ez a bónuszszám, vagy ezek a bónuszszámok. Én most csak három csillagosban gondolkodtam, Rare, Epic, Legendary-ben most nem egyelőre, de abban egészen biztos vagyok, hogy ez tényleg maximum a top 10 esetében lesz fontos, vagy lehet lényeges, de még ott sem 100%-osan biztos. Szóval ennyi a jó hír. Hoppácska! Akkor húzok egy Toxic Andreát, mind a legimbább. Oké. Okay. Zsákos ember lett Toxic Andre helyett. No szóval. És akkor nézzük meg ezeket a hősöket, elemezzük egy picikét, és aztán ne felejtsek el Ursénáról, nem Ursénáról, hanem Uraeusról szólni egy pár szót. No, de kezdjük a hős elemzéssel. Én azt hiszem, hogy így megyek szépen sorba. Aha. Jó. Szóval, Karnov karaktere. Monk osztályba tartozik. Osztályokról most nem fog beszélni, egyszer elmondom ezt a családi bónuszt. Ugye azt mondja, hogy kettő ilyen hős esetében 5%-nyi esélyed van arra, érdekes, szóval kettő hős esetében 5% esélyed van arra, hogy a sebzést, amit kiosztottál ezekkel a hősökkel, azon a sebzés értéknek a 10%-át visszahíled. Szóval, ha proccol ez a családi bónusz, és mondjuk 1000-et sebeztél, akkor annak a 10%-át, azaz 100-at vissza fog hílelni. Három hős esetében pedig 15% van arra, hogy ez proccoljon. Ugye a proccolás azt jelenti, hogy valami beüt, vagy aktivizálódik, és ugyanígy 1000 sebzés esetén már 300-at fog visszahílelni ezeknek az adott hősöknek, ami azért elég szép, valljuk be. Szóval ez a családi bónusz, és ugye arról pedig már beszéltem, hogy ezen az eseményen még extra életerőt, extra pajzsot és extra sebzést is hozzá kell számolni ezekhez a karakterekhez. Az attribútumaikat tekintve, hát azért ugye gondolom már mindannyiotok számára evidens, hogy átlagon felüli attribútumokkal rendelkeznek ezek a hősök, hogy mégse, vagy hát mégis egy picikét erősebbek legyenek, mint az eddigiek. Ugyanakkor hát attól függ, hogy ki minek tartsa, tekinti. Én alapvetően jó hírnek tartom azt, jó hírnek gondolom, hogy nem olyan kifejezetten nagyon imbák ezek a hősök. Értem ez alatt, hogy én a Valhalla hősöket még mindig jobbnak gondolom, sőt, erre majd kitérek. Na, nézzük Karnovot. Ő egy lassú manatöltődésű hős. Innentől kezdve már rögtön az értéke jócskán lecsökken. 290%-os sebzést oszt ki minden ellenfélre. Úgy látszik egyébként a lila hősöket ezt így szivatják, ez így mokár óta, ez így divat a lila hősöket szivatni, majd mindjárt meglátjátok miért mondom. Ugye alapvetően ez a sebzés, ez egész szép, de hát ugye lassú manatöltődésű. Ne felejtjük el, hogy Kill Hair az közepes manatöltődés mellett, és többet sebez, illetve azt se felejtsük el, hogy ott van Odin, ott van Frigg, aki pedig nagyon pozitív forgatókönyv esetén gyors manatöltődés mellett tud 244-et. Úgyhogy ez csak így margóra. És lila hősből eddig még ilyen nem volt, hogy a pályán, a táblán található lila csempéket ugye átalakítja, plusz 64%-os bónuszt ad hozzá ezekhez a csempékhez. Ez azt jelenti, hogy a Ratatoszkárral hasonlatos, vagy Jottal hasonlatos ez a képessége, csak lila színben, amiből az következne, hogy titánra remek, és alapvetően bizony 766-os támadása van, úgyhogy ha feltalentelitek őt, hát akkor mindenképpen illdomos persze titánra is bevinni, csak mégis van az embernek ilyen keserűs szájíze, hogy egy olyan területi sebző karakter, az az AOE karakter, aki mindenkire 290-et sebez, hát ugye ez nem feltétlen
titán karakter. De a csempék miatt, a plusz 64 százalékos csempe miatt mégiscsak megéri bevinni titánra, főleg, hogyha mondom, talentelitek is, és Rush tournamenten szintén elég durva lehet Karno karaktere, és ami pedig a szivatás részt illeti, az pedig itt van, hogy a All Holy Alliance minden szent, azaz minden sárga szövetséges három kör erejéig mínusz 24% manát nyer. Úgyhogy kicsit nonsense, bár igazából nem is vagyok emiatt túlságosan mérges, Mokár még mindig sokkal kegyetlenebb a maga képességével, hiszen ugye mindössze annyit kell tenni, hogy amikor Karnoffal játszol, akkor lehetőség szerint nem viszel be mellé sárga, azaz holy szövetségeseket. Úgyhogy ő lenne Karnov. Megyünk tovább. És akkor itt van Skrekok, a szezon 1-es patkányunk. A legerősebb családba tartozik, rugó osztályba, és közepes manatöltődés mellett 165%-os sebzést tol ki három ellenfélnek. Majd ő jó maga, és a szomszédos szövetségesei plusz 45% támadással bírnak, ami további 20% támadással növekszik, amennyiben megütik ezeket a karaktereket. Ezeket a karaktereket. Ugyebár előbb majdnem azt mondtam, vagy ki is mondtam, hogy három skrekok egymás mellett. Ha egyszerre sütöd el őket, akkor alapvetően semmit nem veszítesz, de ugye észbe kell tartani, hogyha több skrekokat viszel be, akkor felülírják ezek a képességek egymást. Azaz lehet, hogy már éppen 105%-os extra sebzésnél tartasz, és ha elsütöd a mellette lévő skrekokat, akkor visszaugrik arra a bizonyos plusz 45%-ra, úgyhogy ezt mindenképpen észbe kell tartani, mint ahogy észbe kell tartani azt is, hogy ezek a berserker képességek a sima bónusz sebzés, azaz hopmon bónusz sebzés képességével is felülírják egymást. Most így hirtelen nem fogok szorozni, osztani, ezt azért át kellene gondolni jobban, hogy mégis hogyan, vagy hogyan se éri meg, de abban egészen biztos vagyok, hogy hogy skrekokat innentől kezdve látni fogjuk az eventeken is, és alapvetően egy-egy rendkívül nagyon-nagyon erős karakter turnamenteken is. Gondoljatok csak a Buff Booster turnamentre, ahol amint skrekok elsül saját magának és szomszédosainak, ugye ad plusz 45-öt, és még az extra 20-at, azaz plusz 65%-os sebzést, és minden egyes támadás, ami éri őket, az növekszik további 20%-kal, szóval ami iszonyú nagyot fog csapni, és ráadásul mindezt úgy, hogy ő rugó osztályú, ami a legerősebb osztály, úgyhogy igazából mondható, hogy Skrekok egy master karakter, mind az események miatt, mind pedig a háromcsillagos turnamentek kapcsán. Megyünk tovább, ez az Iszrod legény is benne volt ugye első szezonban, Vengeful Paladin képesség, ma mint osztályú, hát annyi jó paladinunk már van, hogy én nem gondolnám azt egy fél pillanatig sem, hogy Iszrod prioritást élvezne más paladinok mellett, és a bosszú mi ez? Hát nem ugrik a nyelvemre a szó, kasza, szóval ilyen bosszú kaszás képességével 225%-os sebzést oszt ki az ellenfélnek és azon szomszédainak, azaz három ellenfélnek, 225, közepes mana töltődés mellett ő és szomszédai 80%-os riposztot, azaz counter attackot fog buffot kapni. Ugye ha jól hogy is van? Obakan is 80%-ot kap kosztümmel, erre most nem emlékszem 100%-osan, de talán 85-öt. Talán 85, én 90-re tippeltem, hogy azzal már meg lennék elégedve, és talán annyi nem, szóval akkor 85. Iszrod 80%-os countert. De ez fontos, hogy ugye magának és szomszédainak, azaz három
nak, míg Obakan kosztüm 5 emberkének és 85%-ot, úgyhogy a riposzt sokkal erősebb Obakanon. Hát ezt sem gondoltam volna, hogy valahogy ilyet mondok, és dicsérem Obakan, de tényleg ez a kosztüm, ez egész jó lett nála. Utólag, mint kiderült. És mit tud ezen kívül? Szintén ő maga és szomszédai, és ezt mondom, hogy for each counter attack, azaz minden counter attackot, amit elvégeznek, azaz megütöd iszrodot, rajta van a riposzt vagy counter attack, és ezzel a visszaosztott counter attack sebzéssel ő valamennyivel növeli a manáját. Ugye ez egy hihetetlen ebben a játékban, hogy hát valamennyi, hogy ez most mennyi. Szóval ilyen értelemben egyszerűen még csak véleményt sem lehet róla alkotni, abban biztos lehetünk, hogy nem túl sok. És hogyha egy körben ez, úgy értelmezem, hogyha egy körben többször egymás utánjában is aktiválódna ez a képesség, vagy hogy mondjam, akkor ez eltűnik. Ugye feltételezem, hogy arról beszélünk, hogy mondjuk elindítasz egy támadást, és akkor az 9-szeres kombó becsapódik, hát ez a 36 csempe, és hogyha mindegyik egy picikét töltene a manáján neki és a szomszédainak, akkor rögtön full felmanázna őket, és ezt azért mégsem hagyhatják. Így értelmezem valahogy Iszrodot. Érdekes hős, alapvetően, hát ő is nyilván sokkal erősebb attribútumokkal rendelkezik az átlagnál, ez az életerő is nagyon szép, ez a defenz is nagyon szép, és ehhez képest még a támadás is nagyon szép, úgyhogy az egészen biztos, hogy használható karakter, amennyiben olyan hősbázissal rendelkeztek, úgyhogy nem kell tőle félni, lehet maxolni. De ugye ez tényleg, itt van Tellúria, itt van, most a saját hősbázisomról beszélek, Tellúria, Heimdall, Clarissa és Odin, ugye mind a négyen Paladin osztállyal rendelkeznek, és közülük hármat most már lassan maxoltam, és negyediknek is valószínűleg, hogy Tellúriát választanám, főleg, hogy a piros a legerősebb sorom. De ez már megint az a történet, hogy nyilván mindenkinek van valamilyen hősbázisa, és azzal kell számolni, arra kell építeni, abban kell gondolkodni. No, és itt van a szezon 1-es fő boss, Dark Lord, aki mágus, Wizard, ez nagy-nagy pech lenne számomra, hogyha sikerült volna kihúznom Dark Lordot, itt nem nagy pech, mert nem sikerült. Második legerősebb karakter, ennek karakter ennek az eseménynek, ő bár némi nemüleg kevesebb életerővel rendelkezik, mint az előzőek, de még így is abszolút átlagos, vagy még lehet, hogy egy pár ponttal átlag fölött van. A defense mindenképpen átlag fölötti, és a támadásáról nem beszélve, hiszen átlépi a 800-as álomhatárt, szóval hihetetlen nagy alapsebzéssel rendelkezik. Doomstrike képessége az egy gyors manatöltődés mellett, 390-es sebzés az ellenfélnek, úgyhogy ugye alapvetően sniper-szerű karakter, azért mondom, hogy sniper-szerűt, mert azért mégiscsak úgy a 450 közüli vagy körüli sebzésehez vagyunk szokva, hogy sniper karakterről beszéljünk, mivel nagyon sok az alap támadása is, ezért ez a 390% sebzés is elég durva, szóval alapvetően egy sniper karakter. Akire tüzel, akire ellövöd a képességét, neki és azon ellenfél szomszédainak a buffjait egy körrel csökkenti. Ugye ez egész érdekes, ez egy ilyen újdonság, és a tapasztalat fogja megmutatni, hogy ez mennyire erős valójában. Lehetne azt mondani, hogy ez nem annyira irtózatosan sok, de ez ugye nagyon-nagyon relatív, mert hogyha pont azon múlik, hogy mondjuk most csak egy pici példát, vagy egy sarkított példát hozok, az ellenfélen rajta van mindenkin a riposzt képesség, te tüzelnél, de nem tudsz eltüzelni, mert megölnéd magad rajta, ezen képességgel egy körrel megrövidül ez a képesség, és
mégiscsak el tudod pusztítani az ellenfelet. Úgyhogy abszolút szituáció függő, de egy egész kellemes újítás ez a képesség, én azt gondolom. És emellett még, hogy ezekre az ötcsillagosokra lesz alapvetően jellemző, hogy korróziós mérget dob rád, és a két szomszédra, az a három ellenfélre, ez a korrózív poison méreg 64 mérgezés sebzést oszt ki. Három körön keresztül szenvedik el ezt a 64-es mérgezést, és itt jön igazából a legdurvább rész a legvégén, hogy mínusz 9 mana töltődés, ami ugyanennyivel növekszik körönként. Azaz minden körrel mínusz 9, mínusz 9, mínusz 9, azaz a harmadik körnél már mínusz 27% mana töltődésről beszélhetünk. Ugye én azt gondolom, még mindig az egyik legerősebb képesség a játékban ez a mínusz mana, hiszen hogyha nem tudsz betölteni, akkor nincs miről beszélnünk, akkor veszítettél. És most már nem emlékszem pontosan, de abban egész biztos vagyok, hogy ezt a képességet nerfelték, és nekem még valami ilyesmi rémlik, hogy 16, és 16, vagy 14, 16, 32, na mindegy, igazából teljesen mindegy, mert nem emlékszek pontosan, de ez határozottan kevesebbnek tűnik, 18, mert hogy mi, ha 54-re emlékeznék, igen. Valamelyik képesség, lehet, hogy még oda jutunk, és másik a csillagosnál elő fog jönni ez az 54%, de én nekem az határozottan rémlik, ez az 54%. Nem veszek rá mérget, hogy a mana generation-re vonatkozott, de egész biztos vagyok, hogy kevesebb, mint kezdetileg. Így is nagyon-nagyon erős, ezzel a mínusz 9-el gondoljatok bele, hogy gyors mana töltődésű, 7 csempés karakter, 29-es mana trúppal, 801-es alap sebzéssel, őt még feltalentelitek, rövidíti az ellenfeleken a buffokat, mérgezi az ellenfeleket, és még a manáját is leszívja, és ugye fontos még, hogy ezek a korrozív képességek, ezek nem írják felül a sima képességeket. Azaz ez a mérgezés nem írja felül például Clarissának a mérgezését, ami egy ugye óriási plusz, hiszen azonos képességekkel rendelkező hősöket már meg kell gondolni, hogy most viszek, ugye árt a szinergiámnak, megrövidítem magam, ennél a hősnél ez nem áll fenn, bármikor, bármivel vihető. Úgyhogy én ezt gondolom a második legerősebb hősnek ebből az eseményből. Jó pofa volt egyébként a bemutatója, ugye ez gyakorlatilag a Suicide Squad, az öngyilkos osztag és hasonló tematikájú esemény akar lenni, hogy a nagy gonosztevők összegyűltek, és közben cikizik egymást, ócsárolják, mindegyik a boss akar lenni. Ugye volt egy egész jó kis sztori kerekítve hozzá. Crystallis jégkirálynő, ugyancsak átlagon felüli defenzel, abszolút átlagon felüli támadással, és ez az életerő is. Én azért mondom, hogy átlagon feleli, vagy feletti, mert mivel valószínűsítem, nem tudom pontosan a számadatot, hogy 1300 valamennyi, de én alapvetően az ötcsillagosok átlagát én a 1350-ig raknám. Ez viszont meg már majdnem 1400-as, úgyhogy de ennek érdemes lenne utána nézni most statisztikailag. Csak hát azért ennyit nincs kedvem leellenőrizni, hogy mi mondható átlagnak, de majd lehet, hogy meg fogom csinálni. Gyors mana töltődés, hogy mindjárt szimpatikus, 150% sebzés oszt ki minden ellenfélnek. Minden ellenfélnek az aktív buffjait egy körrel rövidíti, hogy ezek hasonlatos képességek, egymás képességei, hasonlatos mechanikák. Úgyhogy 150% sebzés rövidíti a buffokat, ez abszolút jó. És minden ellenfél, korrozív vagy korroziós, nem is tudom, hogy mi a jó helyes szó rá, fagyást okoz 3 körig. Ugyanúgy, ez más frost, más fagy sebzésekkel nem adódik össze, azaz nem, illetve hogy nem írják felül egymást, szóval a sebzések
nem oltják ki egymást, és ő pedig minden kör elteltével, nem is lovers the targets attack, csökkenti az összes ellenfél támadását. Azaz Crystallis esetében ez úgy fog kinézni, első kör mínusz 7% sebzés, második kör mínusz 14% és harmadik kör pedig mínusz 21% sebzés. Abszolút jó kis hős. Gyors monotöltődés mellett ennyiféle képességgel, ennyiféle érdekes képességgel, support jellegű, csonkító, buffot rövidítő, én azt gondolom, hogy abszolút megérdemli. Ő is a szkópokat, hogyha valakinek sikerült őt kihúzni. Ugye újabb tragikus esemény viszont, hogy ő is Wizard. Én azt gondolom, hogy Wizardból rengeteg iszonyú jó karakter van. Belegondoltok, hát tényleg Isarnia kosztüm, ugye nálam Alfrike, Isarniáról már megint levettem, nem tudom hányadszor, mert Kaméleon nagyon bejött Puff Boosteren, turnamenten, ezért szerintem ő megérdemli. Ott van Hell, ott van Onatel, ott van Sartán, adott esetben valakinek kosztümös. Nagyon-nagyon sok jó Wizard van. Ott van Zelin, és akkor még az a lényeg, hogy nem is mondtam az én feltalentelt Wizardom, aki nem ugrik be, hogy kicsoda. Na mindegy. És akkor itt van Toxicandra. No. Ugye azt mondtam, hogy ő a legerősebb, vagy legimbább, legcsábítóbb karakter, ötcsillagos karakter. Cleric osztályba tartozik, bár ezt tudom, hogy nagyon relatív. Én nekem alapvetően meg tudná kapni a talentpontokat, úgyhogy ezért is még csábítóbb a normálnál. De mivel ez relatív, ebben nem megyek bele. Ő is átlagon felüli támadással, defenzel, és ha minden igaz, akkor minimum átlagos, de egy icike-picikét még talán több életerővel is rendelkezik. Azonban ez elhanyagolható, ugyanis gyors, gyógyítónk eddig még nem volt 5 csillagban. Most Krazult, azt én nem nagyon tenném ide, nem számítanám, igaz, hogy ő még nagyon gyors karakter is, de nagyon picikét sebez. De már megnézem, mert fejben most nem tudom, hogy pontosan mennyit. 15. Uha, és mostan megint összekeveredtek ezek a dolgok. Nem baj. Szóval a Grazul 15%-ot sebez, ami egyébként szintén hasznos, abszolút hasznos, főleg, hogy nagyon gyors monotöltődésű, de azért Grazulra alapvetően mégsem healerként tekintek, inkább support tankként, vagy support tanki karakterként, ugyanis rettentő szépen tud játszani a képességével, blokkolni a debuffokat, és ez a fő képessége, ott a heal az elhanyagolható. Na most Toxicandrának sem óriási a gyógyítása, ugyanakkor 24%-os gyógyítás gyors manatöltődés mellett úgy, hogy minden szövetségesről cleanse-el, tisztítja a debuffokat. Innentől kezdve már az egyik legerősebb healer karakternek gondolnám, hiszen ez a képesség egy nagyon-nagyon fontos képesség, nagyon-nagyon hasznos és nagyon-nagyon erőteljes. Nekem mind a mai napig Zimkitta benne van a top karaktereim között, a top támadó karaktereim között, hiszen a plusz extra sebzés, 25%-os sebzés mellett a legfontosabb nála is, hogy 7 csempéből gyakorlatilag az egész csapatomat tudom cleanse-elni. Na most ugyanez megvan Toxicandránál, de még heal-el is emellé egy egyébként elfogadható mennyiséget, 24%-ot, és minden szövetséges, ha még ez nem lenne elég, akkor manát is regenerál, vagy generál. Vagy hasonlóan, mint Albi képessége, Alberic skillje. Szóval Toxicandra valami piszkosul imba. Én ezt kimerem már most jelenteni. Ugyanis ugye azon is érdemes elgondolkodni, hogy
Igaz, hogy én vannak ilyen 40, meg 44, 48%-os hílelős karakterek, de ezeknek a java része a lassú karakter. Van ugye gyors karakter, például Ariel, ugye, igazából Ariel is hasonló képességekkel rendelkezik, de még Ariel is egy fokkal lassabb Toxic Andránál. Még Ariel is top healerek közé, hanem az egyik legjobb, hanem a legjobb healer közé sorolandó karakter. És Toxic Andra még ráver gyorsaságban. És alapvetően nagyjából ugyanazokat tudja, mint ő, csak gyorsabban. És hogy ez a 40-től 50%-ig terjedő heal, nyilván megint csak szituáció függő, de alapvetően lehet, hogy ki sem tudod használni, mivel még nem annyira sebesült a csapatod, azaz overhealként menne el. Úgyhogy ha nekem azt mondanák, hogy válasszak, hogy egy közepes mana töltődésű nagyobbat healelő, vagy egy gyorsabb mana töltődésű kisebbet healelő karakterrel szeretnék támadni, akkor gondolkodás nélkül azt mondanám, hogy a kisebb, a gyorsabb mana töltődésűvel. Úgyhogy ennek az eseménynek nálam az abszolút győztese ilyen értelemben Toxic Andra, nagyon-nagyon erős karakter, úgyhogy nagyon örüljetek, akinek sikerült megszereznie őt. Ingolf 4 csillagos warrior, lassú mana töltődésű hős, 185%-os sebzést oszt ki az ellenfélnek és azok szomszédainak, azaz 3 ellenfélnek. Hasonlóan az összes többihez, ő is a buffokat egy körrel csökkenti. Hasonlóan Dark Lordhoz, ő is korrozív mérgezést dob az ellenfelekre, és 50 mérgezést, és hasonlóan mint Dark Lord, ő is csökkenti a manákat 9-9-9%-kal, azaz 9-18 és 27%-kal. Most azért eléggé vicces belegondolni, hogy nagyon-nagyon. Nem tudom, sokszor nem értem ennek a cégnek a logikáját. Gyakorlatilag minimális eltérés van közötte és Dark Lord között, ha belegondoltok. A mérgezés az elhanyagolható, de ez amúgy is ugyanaz, majd hogy nem. A mana elszívás csökkentés ugyanaz, mint Dark Lordnak. A buff levevés ugyanaz, mint Dark Lordnak, és Dark Lord 390-et sebez egy ellenfélre, míg Ingolf 185-öt 3-ra, azaz ha két ellenfelet veszünk, akkor az 370%, és hogyha még hozzárakjuk a maradék 185-öt, úgyhogy magyarán Ingolf egy hangya farknyival sebez csak többet, de tényleg hangya farknyival, és az összes többi képessége tök ugyanaz, mint Dark Lordnak. Ám ez a 4 csillagos karakter valamilyen csodával határos módon lassú mana töltődésű, míg a sötét úr gyors mana töltődésű. Hát ez totálisan nevetséges és abszurd. És azt gondolom, hogy ja igen, itt van még Ed, Ranger karakter, gyors mana töltődésű, gyorsan át hajtunk rajta, 290-eset sebez. Ez egy 3 csillagosnak egy szép sniper sebzés. És akit meglőttem Eddel, akire kasztoltam, ő 3 kör erejéig nem tud magára buffokat felvenni. Igazából Eddet semmi különösnek nem gondolom. Nem is hiszem, hogy valaha valaki használni fogja őt. Akkor még el tudnám képzelni, hogyha legalább ezt az új buff immunitást minimum 3 emberre tenné rá. Akkor még el tudnám őt képzelni, hogy hasznos lehet abszolút buff boosteren. De így, hogy egyetlen egy emberre teszi rá, így szerintem egy akár még pocsék karakternek is nevezhetnénk, hiszen ezért mégiscsak, ha megnézzük a 3 csillagos ranged karaktereket, és a 3 csillagos lila karaktereket, akkor sokkal jobbakat fogunk találni, mint Ed.
Úgyhogy végül is őt is beadta utólag, de itt igazából Skrekok, akiért érdemes húzni, és három csillagos. Na, itt van viszont ez a valkürlány, aki egészen elképesztő, és valahol nevetséges attribútumokat kapott. Javaslom, hogy hasonlítsátok össze, hogy mennyi 5 csillagos karaktereteknek van alapjáraton, azaz talentek nélkül 1447-es életereje. Szóval epikus tank lesz, gyakorlatilag egy 5 csillagos attribútumaival rendelkezik, ugye cserébe kevesebb sebzéssel, de hát még jó. Közepes mana töltődés mellett 45%-ot hílel saját magának és szomszédainak, illetve ő és szomszédai 94%-os nature védelmet élveznek 3 kör erejéig. Ez a karakter abszolút jó és hihetetlenül erős lesz. Olyan, hát buff boosteren alapvetően, ugye három, szóval annyira tankos, hogy ez valami böszme, hármójukat heal-el, hármójukat levéd nature-rel, úgyhogy azon turnamenteken, ahol nincs színmegkötöttség, azaz lehet akár zölddel is támadni. Ugye ott véd a zöldek ellen 94-jel, és nagyon nagyot heal-el is, szóval egy iszonyú erős tank, maradjunk ennyiben. Ezt szerettem volna kipörgetni egyébként, nem sikerült. Mégis aztán osztottam, szoroztam, futtattam, hogy ott van. Hát nem ugrik be a neve. Itt van nekem gyönyörű Frank, úgyhogy Rush Tournamenten, ha kéket kell berakni, vagy kéket kellene berakni, mindenképpen őt raknám. Ugye Bloody Battle Sangrior gyakorlatilag használhatatlan, és Rush Tournamenten ugyancsak Franket részesíteni előnyben, úgyhogy már ilyen pszichológiát alkalmazok saját magamon, hogy megmagyarázom, hogy miért nem kell nekem ez a karakter, és tényleg sokkal nyugodtabb a lelki világom, hogy nem kell aztán üldözni őt. Úgyhogy ezt javaslom nektek is, amúgy beválik, mivel hogy kicsit manipulatív a dolog, ami saját magammal szemmel, vagy az ember saját magával szemben, de mégis igazságtartalma viszont van, hiszen tényleg Franket részesíteném előnyben. Úgyhogy iszonyú erős, tényleg az a kaliberű karakter, akit még ugye vórokon is bőven és egész nyugodtan lehet vinni. No, és a grafikailag kedvenc, vagy dizájnilag kedvenc karakterem az Asterius. Ő druida és a brutál bullrush, ez jó. A brutális bika böszme támadás képességét tudja közepes mana töltődés mellett 235%-os sebzés ellenfélnek és azon szomszédainak. Ugyanúgy, mint az összes többi, ő is megrövidíti a buffokat. Ugye itt pedig már érdemes elgondolkodni, hogyha valaki mondjuk szinergiában támad velük, az ott esetben 2 vagy 3 ilyen családbéli hőssel, akkor durván nagyokat tudnak hílelni saját magukon, és az ellenfélnek gyakorlatilag is a duration of the target. És hogyha ez úgy működik, hogyha én ellövöm, és rögtön egy körrel csökkenti az ellenfél buffjait, akkor hogyha én egymás után ellövöm a 3-at, akkor gyakorlatilag 3 körrel tudom rövidíteni az ellenfele buffjait. Ha ez így van, akkor mondjuk ez elég menő, meg eléggé erős is lehet. Reduces the duration of the target in the aim is both by. Mivel, hogy ez nem körönkénti dolog, hanem ugye annyit ír, hogy leveszi egy körrel, ezért én úgy feltételezném, hogy miután meglőttem az ellenfeleket, ami 5-öt írt, hogy még 5 kör erejéig tart, vagy 4-et, az csökken 1-el, és már csak 3 erejéig. És ilyen alapon elvileg többet is el tudok belőle használni, és többen fog csökkenni ez a buff körérték.
Tag ezen jó, nem is, és ő pedig éget, de korrozív éget, azaz nem írják fel egymást a sima égetéssel. És a korrozív égetés 86-os, és a defense, igen, azaz a pajzsát leviszi az ellenfeleknek 10%-kal körönként. Ez viszont tuti 18 volt, mivel arra emlékszek, hogy ugye kiszorozva gondolkodtam rajta, hogy titánon megérheti-e, és ugye egyetlen egy kör alatt, amikor ha 18 lett volna, akkor 18, 36, 54%-kal lement volna az Elemental Defense Down, azaz ez pedig az elérhető maximum Elemental, bocsánat, nem Elemental Defense, hanem sima Defense, a mínusz 54, sőt nem csak hogy maximum, ugye mínusz 34-es defense down-ok vannak, meg mínusz 44-es defense down-ok. És hogyha természetesen itt most mi operációs, műszerészeti pontosságról beszélünk, de egyetlen egy kör alatt, adott kör alatt, amikor a titánon rajta lett volna, ez a mínusz 54 defense down mellette, Marianne mínusz 54 elemental defense down-ja, akkor ilyen értelemben Asterius-szal vagy egy csúcsot lehetett volna dönteni sebzésileg, ha akkor ellősz egy gyémántot, de mint látszik, ezen is nerfeltek, nagyon-nagyon erősek voltak ezek a körönkénti dolgok, így most már maximum mínusz 30%-os defense-t tudtok elérni. Ami mindig nagyon-nagyon szép, hiszen ez is a játék egyik leghasznosabb debuffjához tartozik, a defense down. Úgyhogy alapvetően ő is egy nagyon jó karakter, nekem nagyon szimpatikus, meg mondom, design grafikára szuper jó. Hát de hogy ő is piros. Úgyhogy itt megint a... Most akkor elmondom az összesnél, milyen pszichológiát követtem én, ha már nem sikerült egyet se kipörgetni. Annyi pirosom van, és most is Kagan még vár kettő gyűrűre, és ő biztos, hogy meg fogja kapni, mert talentpontokat is meg fogja kapni. Rush miatt, titán miatt, minden miatt. Úgyhogy Asterius csak nem tudom mikor, fél évre, egy évre rá tudnám maxolni. Crystallis egy kellemes karakter, de nem olyan must have. Hát mondjuk Toxic Andránál nehéz volt megmagyarázni, hogy miért nem kellene. Ugye Isrod ugyancsak egy elfogadható, de sokkal komolyabb és erőteljesebb prioritású paladinjaim vannak. Ezt elmondtam, hogy miért. És igazából tényleg Dark Lord és Toxic Andra az, hát Karno az annyira nem meggyőző számomra. Igazából Dark Lord és Toxic Andra az, akik nagyon-nagyon erősek, akiket nagyon örülhet, aki megszerezte a saját pszichológiám, ugye Wizard osztály. Wizard osztálynál én már semmiképpen nem tudnám őt talentelni, talán még 1000 év múlva se. Egyébként Crystallisnál ugyanez volt a helyzet, és Toxic Andra, hát rá nehéz, de nyilvánvalóan egy karakter miatt már nem fog megőrülni. Az egy karakteres megőrülés, ez Lokival nálam lezárult. No, úgyhogy ők lennének a gonoszok, gonosztevők. Elég hosszúra sikeredett ez a videó, de még mindenképpen... Tehát ugye sokat is elemeztünk, sok hőst fordítottunk, elemeztünk, és Ureuszról még egy pár szót szeretnék szólni. Szóval, na, ő kellett nagyon. Ugye, nagyon jól tudjátok, hogy miért. Nem csak, hogy Sorcerer osztály, akit tudok talentelni, nem csak, hogy sniper jellegű karakter, aki maxon nagyon erős alaptámadással rendelkezik, nagyon erős sniper képességgel is rendelkezik. No, de hogy igazából most gondoltam bele, hogy még hol rettentő jó Uraeus, és ugyebár az a turnament, ahol elképesztően erős, én most felraktam nektek eddig 3 napi termést, és gyorsan legfogjuk, nagyon jól sikerültek a támadások, minek köszönhetően elsősorban, ugye talán az összes mérkőzésen bevittem Freyját és bevittem Berát. Ugye a Bloody Battle turnamenteken, ahol a gyógyítás nem megengedett, itt
passzív heal-en lehet csak operálni, ez a passzív heal pedig alapvetően a minionokat jelenti. Na most ha van kettő ilyen karaktered is, amelyik gyors mantöltődés mellett iszonyú tankos minionokat kitermel, ugyanis ilyen Freyát is, ez is fontos, látjátok, akkor max tankosságra talenteltem, és Berát is max tankosságra talenteltem, szóval böszme tankosak, ezért elég durva hústömeget termelnek ki a saját maguk minionjaikkal. Freya még ráadásul ugye defense-t is megnöveli, szóval nagyon durván megtankosít benneteket, ezáltal jócskán megnöveli az esélyeteket, hiszen időt nyer számotokra. No most, ugye a defenzeken is tudom ajánlani, és nyilván látjátok is, hogy a defenzeken is elég sok minionos karakter, Telluria, Freya, Bera, karácsonyi hősök, ugye Télanyó vagy Krampus szerepelnek, és arról nem is beszélve, hogy mind Sesat, mind Bera, mind Freya, ugye lila karakterek, úgyhogy Ureus ezen a Bloody Battle turnamenteken egy iszonyúan erős hős lesz, hiszen a sebzése, az iszonyú nagy sebzése mellett ugye nagy valószínűséggel ezeken a turnamenteken elég jól ki fogjátok tudni használni az ő homok sebzését is. Hogyha mindenkin van minion, akkor mindenkire rádobja ezt a homok sebzést, ezután pedig elpusztítjátok a minionokat, esetleg Skaldival lekapjátok, akinek van, vagy Grimble-vel, akinek van, stb. Stb. Erről a szinergiáról beszéltünk, meg már a fórumon is jócskán ugye megírták, de ezen a még egyszer mondom, a Bloody Battle Tournamenten ez különösen erős lesz, hiszen ottan egészen biztos most már minden Bloody Battle-on fogtok találkozni. Fogtok találkozni minionokkal. Úgyhogy ezt még érdemes észben tartani, és ennyi. És most pedig búcsúzom, azt hiszem, hogy minden fontos információt elmondtam, az összes hőst lefordítottuk és leelemeztük, és innentől pedig annyit tudok mondani, hogy hajrá, érjetek el olyan eredményt, amilyet szeretnétek, és akkor találkozunk legközelebb, sziasztok!